Ide figyelj, megint. Hegyen nagyon jó, bazd meg. A motorozás. Onnan láttam, azért látszik, jól mondja, hogy a motoros rutin, bazd meg. Olyan volt, mint a motor, bazd meg. Mondtam Józsinak, döntsed, bazd meg. A kavics nem lenne, amúgy lehetne, azt nagyon fixalok. 70-nel levertem volna. Én nem, mert 56-ot jöttem legtöbbet. Én levertem volna 70-nel, nagyon. Laci benézott egy helyen egy kanyar. Te barút? Nem. Csak már visítottam, bazd. Laci, mondom, Laci! Én már úgy jöttem, hogy hátsó gurus. Lement a fűre, bazd meg. Kétszer, hogy oda, hogy kellett járni, bazd meg. A hónap. Mennyi volt a legtöbb? Én nem mertem jönni. Nekem 56 volt a legtöbb. Én valahol láttam ilyen 60-at, de... Négyet valaki beletett, de biztos Laci volt, mikor jött lesz. Nem, Laci egy helyen kiment, túlfutott a kanyaron, hanem lezakózott. Hát. Biztos már láttam, hogy járok. Mondtam neked. Ez a mai nap. Persze fáradtál lefelé. Én nem tudom, régebben én is ezt láttam a lefelé, most már nem. Ez nagyon durva lesz. Kemény volt, olyan. Kicsivel szélesebb lenne még akkor, mert ez volt a legjobb. A veled a szarva a kavicsról, az a durva. Ezt, hát a kavicsnál én is kicsivel, de mi vissza arra? Ezért bemelegedett a gumi, ezt 60-nal vertük le. Tényleg meleg basszod. Komolyan. Azt a kurva! Olyan komolyba döntöttük. Meg se néztem. Félni basszod. Ez a fék. Tényleg lehet, hogy a fék meleget. Ez nagyon megérte, basszus. De kemény. Na? Látod? Mondtam én, ne hagyd ki ezeket, Sanyika. Tudunk mi még helyeket hidd, de... Ez durva. Nézd csak, hol van új hely, ott oda távolba. Hol? Ott, ahol világítanak. Nem is értem, motorra mi a fasznak nem jövök el erre? Erre mi van? Ez káros, itt lehet tovább menni. Utána balra el, nézd csak, és itt jössz vissza Kékednél. És ha itt visszajövök motorral arra úgy? Igen, balra. Hú, na, Zolika! Hol? Itt nem tudsz, itt csak balra vagy jobbra. Nézd csak, Sanyi, ha itt elmész Eszkárosnak, akkor átérsz a Vihollát meg a Zemplén közti síkra. Innen a hegyről látni Ungvárt, egész Szlovákiát, minden. A túloldalt van egy vár, az a neve Slanyec. És körbe lehet jönni egészen Füzérig. De már tűnközben megvan a fejed. Felugrok. Na, nézzünk oda, hogy egy csoportkép majd legyen gyerekek. Hát, fordulj meg. Most? Valami olyan, mintha nem lenne hangja, csak nem tudom miért. Na, hagyjam oda fenni. Hát kell, hogy jöjjek, bazzol. Most jó? Nem állapot. Nézd meg inkább, az a biztos. Itt beszálltam, jó fi. De már nem jó fi, már nem meglőztek. Megnéztek, mi? Nekülök már meglőztek. Rajta lesz a videón. Be se pózoltál.